Sziasztok srác! Sziasztok! Csivatlaknak. Sziasztok srácok! És elérkezett ez a videó. Hogy a második videó. Hát igen, most nagyon szép idő van kint, vagyis este van újból, hát egymásán forgatok most, vagyis nem tudom. Hát és az a lényege, hogy most videózom. Facebookra is kiírtam, hogy keressétek a YouTube-on, hogy Dani felkiáltójel. Léci és a smiley, kérlek keressetek a YouTube-on. És igen, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, léci, mert nagyon kell a felirat haza. Igen, hát most éppen fotizmusban vagyok. Igen, itt van, hogy legalább. Hát a régi Ferturákos szünet, a tesómé volt, mert akkor még piros volt. Most megszép. És én is játszok, én vagyok a királyítás. Na igen, hát most lehet, hogy holnap forgatok kövi videót, de Minecraft-olni fogunk Survival-ba. Hát és ebből egy 3 rész lesz, mert mondom, Minecraft, meg ilyenek, ezek nem lesznek túl sok rész, csak 3-4. Hát én 3-ra csinálom, de igen, hát most nyárisznek volt, és videózunk. A FIFA Ultimate Teamből, meg a valamiből még nem tudom. Meg mondjuk, én mit mondtam, az előző videó lesz FIFA 15 meg Minecraft, azt hiszem. Nem tudom, de lecke, lol, hát ezt nem tudom, miért csináltam. Belépünk a négybe. Igen. Na. Hát Facebookon úgy tudtok megtalálni, hogy most elárulom az igazi nevemet, de nem mondjátok el valakinek, aki nem nézi a videómat. No, a nevem Sekulin Dániel, SCH-val. SCH Ekulin Dániel. Ennyi a nevem, ebből álljon, én német származás vagyok. De nem tudok németül. Mindegy. Őket csapatom a Real Madrid. Na, akkor a videóba Minecraft-ozunk. Első videónk, ami az a legjobb. Bocsi, az első videót. És remélem, többi videóban már lesz egy olyan 3 feliratkozóm. Talán, hát remélem, mert most kiírtam Facebookra, hogy remélem, és ha valaki tényleg annyira szeretne engemet, hogy be akarna jelölni Facebookon, hát tegye meg STH Ekulin, majd a leírásban bent lesz, hogy hívnak engem, oké? Meg lesz ez most egy olyan, bocsi, az egy olyan 4 perces lesz, 4 perc 20 másodperces, mert most tényleg adatokat mondok, hát ilyen nagy cuccokat, hát de nem vagy szám, de amúgy tényleg ennyi. Hát szerintem, ja, mondjuk ennyi. És hát bocsánat, de azt köszönöm el, hogy nem az, hogy pisztácia, sziasztok, mert az unfair, csak valami jót akarunk. Ha tudtok valami jót, akkor írjatok nekem Facebookon, vagy lent a leírásban is írhattok. Hát igen, ennyi lett volna a videó. 30, nem. Hát ennyi lett volna a videó. Na tök leves gyerekek. Nem kell, de tényleg iratkozzatok fel gyerekek. Iratkozzatok, nyomjatok egy lájkot, és jobb lesz, több videó lesz, Minecraftozni fogunk. Na gyerekek, tök leves, sziasztok!